Tisztelt hallgatóság! Engedjék meg, hogy bemutatkozzam, dr. Szabó Tibor, nyelvész professzor vagyok. Előadásom témája a mai magyar nyelvhasználat. A rohanó világunkban az igényes megjelenés mellett a kifinomult, szellemes beszédstílus fontos tényező lehet az érvényesülésnél. Szemléltető példaként engedjék meg, hogy bemutassam Zoltánt. Jó estét, szeretettel üdvözlöm. Csumika köcsön. Fontos megjegyeznem, hogy az évszázadok során a lingvisztika... Anyád hogy van? Nos, gondolom tudja, miért hívtam meg. Vágom. Akkor talán kezdjük. Hogyan mondja ön, mondjuk, jó napot kívánok? Csácsumi-cső. Viszontlátásra? Cső-csumi-csá. Hogy mondja azt, hogy rendben van? Sírec. És azt, hogy köszönöm? Sírec. Na de akkor mit mond arra bizonyos vízimadárra? Kacsa, sírec. Köcsön. Bumafebbe. Érted, apám? Mi az ábra? Igen. Jó. Ismerkedés, hölgyem. Volna kedve velem ebédelni? Jó a segget, kövopper. Haladjunk tovább. Hogy vagy, öreg barátom? 1000 éve nem láttalak. Mi van, baromarcú? És vajon ezt hogy mondja Edvárd király, angol király léptet fakólován? Edvard? Király? English? Sírály? Léptet? Köcsön? Képbe vagy? Igen. Na akkor menjünk tovább. Ég a napmelegtől a kopárszék sarja, tikkat szöcskenyájak legelésznek rajta. Sunshine Beach, tücsök, köcsön. Nos, vajon hogy áll a világirodalomban? Micsoda? Hamlet? Abból csak a 2 láttam. Tiszta 8 egész. Van egy csákó, akinek a mobilján megjelenik egy OP logó meg egy SMS, hogy a faterja földobta a pacskát, mert nem szállított időre, érted? Köcsög. Azt akkor csákó berühel a muterjára, mert odahívja a kéróra a zsarukat, érted? Közben a csákónak van ilyen jó kis bevállalós gádzsi, az berépázza, de a zsernyákok elviszik, és jön a és kiszabadítja a csákot, az meg fogja és beégeti a zsarukat, majd egyiket megböki egy ilyen pillangóba, az meg ottan pislog, mint a hal a szatyorba, érted? És akkor aztán elmennek a Fradi pályára balhézni, azt a csákot tök pipa lesz, mert verekedés közben kitör a fotballmeccs, érted? És akkor, érted, mi van? Nehogy már a kapufa rúgja az Orbán Viktort, érted? De hát ez nem is a Hamlet. Beszóltál? Parancsol? Ne játsszál, köcsön, tényleg ne játsszál. Egyszer ütöttem mellé, azóta kék az ég. Mondja, mit képzel maga? Maga műveletlen senkiházi. Azt se tudja, hogy mi a Toldi folytatása. Tordi Géza, na, köcsög, na. Ne szóljál már be nekem, mert aztán parázhatsz, köcsög, érted? Teszed itt a fejedet, azt hiszed, hogy te vagy itt a professzor, meg a üzletember vagyok, azt én élek jobban, érted? Melyek is, mert vár a business document. Tisztelt hallgatóság! Önök Zoltánt hallották, aki egy hülye köcs.